Ciao mindenkit, Lőrinc Gabi, üdvözöllek a videómban. Ez most egy grafikon elemzős videó lesz. Ha szereted a bitcoin elemzéseket, én nagyon szeretem, akkor mostani videóban arról lesz szó, hogy most a bitcoin egy nagyon fontos ponthoz ért. Felmehetünk innen 36-38 ezerig, de mehetünk lefelé is 18-20 ezerig. Meglátjuk a bitcoin melyiket fogja választani. Kriptó alub elemzését nézzük meg. Ha érdekel a téma, tarts velem! So, since the price of Bitcoin is doing exactly like what we talked about in yesterday's video, now what to expect next? Because yes, a tegnapi videóban pontosan az történt, amit várhattunk. Tegnap mondjuk nem fordítottam, mert más elfoglaltságom volt. Megnézzük a bitcoinnak a mozgását. 69-ről jöttünk lefelé. Itt be van rajzolva két ugyanolyan esőég, amiből felfelé tört ki az árfolyam. Ugyanezt történt tavaly decemberben, itt látszik, és idén januárban volt a kitörés, és ugye fékkitörés volt. Ez a 0,5-ös Fibonacci szint, ami az esőjeknek az eleje, visszahúzta az árat ide. Most ugyanennek lehetünk tanulni, hogy felfelé kitörtünk ebből az esőjékből, és ez a 0,5-ös Fibo húzza ide az árfolyamot $32,000, ami meg is történt. És közben még itt van egy medvezászlónk. yesterday we found out that in a downtrend, whenever the price of Bitcoin forms this bullish scenario known as falling wedge, in most of the cases, the price usually shows this breakout, tests the top of this falling wedge, and only after that decides what to. Tehát ez az esőjég, ez egy bikás forgatókönyv, és általában felfelé tör ki belőle az árfolyam, és a 0,5-ös Fibóig, amit mondtam, ide húzza az árat általában, és ott majd dönt róla, hogy merre mozdul. Do next. Here in a downtrend, if you look at this falling wedge, we did had a very nice breakout, right? But price, after retesting the top of this falling wedge and also the 0.5 Fibonacci line, it got rejected. After that, the trend started continuing here to the. Tehát ugyanezt történt januárban, kitörtünk a 0,5-ös Fibónál, az árfolyamot elutasították, és a trend folytatódott lefelé. Downside following the previous trend, which is lower highs, lower lows, continuation pattern. But if you look, És akkor utána folyamatosan az eső ég, nem az esőjég, tehát ez az eső trend folyamatosan csökkent, hogy alacsonyabb aljak és alacsonyabb magasságok. at the overall picture, you can see very clearly this is looked as a bear flag and a. Itt van ez a medvezászló, amiről beszél. Erre van egy minta a forgatókönyvekben, hogy ez hogy szokott kinézni, és ahogy látjuk, ez majdnem teljesen megegyezik ezzel. Hogy van egy esés, utána van benne egy emelkedés, aztán abból általában lefelé tör ki, és úgy is történt most is. According to the bear flag, the potential downward target is below 20,000. But even though in a bigger frame it is looked as a bearish scenario, here for the immediate short term, we were expecting the price of Bitcoin to show some bullishness and also a breakout towards 32 to 34,000 price area. 32-35-ig simán folytatódhat ez a kitöréses emelkedés, és utána látjuk, hogy mi lesz. Yeah, and yesterday the price of Bitcoin came exactly around this 32,000 range and got some rejection. But the question És 32-ig fel is ment az árfolyam, tegnap, mondjuk az már tegnap előtt volt, és ott elutasította a piac. here is, will this also show a movement just like here from past price action? I mean a breakout, price testing the resistance, right, around this 0.5 Fibonacci line, which in our case is going to be around 32,700, and then show a movement here in this manner. Tehát, hogyha most ugyanezt lemásolta, ami történt januárban, akkor sajnos ez várható ugyanúgy lefelé. És ott van az alján egy mágnes. Ez amúgy a medvezászló miatt történik így, hogy amennyit esik a medvezászló elején, utána ebből a csatornából az valószínű ugyanannyit esik tovább. And I mean a trend continuation here towards the lower area, because this is exactly what this bear flag is also pointing out. I mean, this trend continuation might end only after price testing the support or the target below. Csak akkor fordulhat meg ez a trendnek a teljes fordulása, ennek a zuhanó trend fordulása, amikor a piac letesztelte ezt a legalsó szintet, ami $18,000-20,000 környéke.
20,000 area, and this movement what we are witnessing right now is going to be looked as a temporary relief rally and not És aminek most tanulni lehetnünk, ez a pillanatnyi emelkedés, ami itt látszik benne. the actual trend reversal. And beside this, guys, here in a daily time frame, we just got a confirmation from this RSI line, because yesterday when we talked about this MACD, RSI, T3CCI indicator, we found out that beside this T3CCI and MACD, we were not getting the confirmation. But now, if we look here, you can see. Hát most átváltott a napi chartra, és akkor itt 3 indikátort fog most megvizsgálni, hogy ezek hogy állnak, és ezeknek hogy kell állni, hogy a trend előrehaladását, emelkedését jelezzék. T3CCI clearly in a positive territory, right? MACD is already a bullish MACD cross, and if we look at this RSI line, it has just started appearing above 50. Ez a középső indikátor, ez a 3CCI, ez már pozitívban van, ez a felső indikátor, a MACD, ez is már elindult, viszont az RSI indikátor csak most változott pozitívra az 50-re. Level. So now, what does this mean? If we get a confirmation from this moving averages or Williams alligator indicator, if we start seeing this green line appearing at the top, blue line at the bottom, and this red line in the middle, then we are aware, guys, the trend here is ready for this actual movement here to the up. Tehát, ha folytatódik ez az emelkedés, és ezek a vonalak, ezek a mozgó átlagok úgy változnak, hogy itt keresztezik egymást, és ez a zöld lesz felül, a piros középen, a kék pedig legalul, és hitelesítik az indikátorok, akkor elkezdődhet egy nagyobb emelkedés. Upside, because whenever we have seen all these 4 indicators confirming that, you can see after that the price of Bitcoin has showed this very bullish movement, bullish cross. Tehát volt már ilyen a múltban is, hogyha amikor ezek az indikátorok pozitívra változtak, akkor nagyon nagy emelkedés jött. Over here, bullish cross over here, RSI line, sorry, T3CCI in a positive territory, RSI line over 50 level. So after that, we had this really bullish scenario. So that's why if this is going to happen again, then the only confirmation what we need is from this Williams alligator indicator. So let's hope this Williams alligator indicator is also going to turn bullish. And if that is going to happen, then we could be seeing an actual relief rally where the price of Bitcoin. Ugyanezt mondta, hogy ha ez megtörténik, a hitelesítő piac, akkor mehetünk felfelé. Could be retesting the bigger 0.5 to 0.618 Fibonacci line. A 0,5 és a 0,618-as Fibonacci szintig mehet az emelkedés ide. Ez a 38-39 ezer környéke. Between 36 to 39,000 price area. Not just only this one here. Not just only this one here. Now, before I switch into... Van még mellette más is, amit szeretném mondani, csak a reklámot most ezt átugorjuk. Now, if we look at this here in a weekly time frame, what I want to do is add a... Most a heti chartra váltott át a Bitcoinnak, és még valamit hozzá szeretne adni ehhez az emelkedéshez. Ascending channel here, because according to this ascending channel, we are aware this upper line was a very important line of resistance and lower line was a very important line of support, right? Since we are below it. Hát ugye ezt láttuk, ezt a tavalyi chartot, meg az idén összerakva, hogy ez így nézett ki, egy emelkedő trendben volt a Bitcoin, itt ugye voltak az ellenállások, alul a támaszok, és akkor ezt leszakítottuk. What could be happening? The same line which previously acted as a support could be pulling the price around this lower line area to retest it. I mean, a retest. Tehát azt mondja, hogy ilyenkor, mikor beszakad az árfolyam, ilyenkor mágnesként vonzza vissza a piac magához azt a szintet, hogy újra tesztelje ezt az ellenállási zónát, hogy elutasítja, vagy pedig sikerül átszakítani. Of previous temporary resistance line, right? And showing this bearish movement. That's why, guys, even though this is looked as a bearish scenario, since we have already broken the support here for the medium short term, if this crossover is going to happen, then we could be actually seeing this bigger relief rally type of scenario playing out here in price action of Bitcoin before. Tehát, hogyha az indikátorok
és az emelkedés, és a piac úgy gondolja, akkor itt egy nagyobb emelkedés is lehet, 39 000 környékére, miután ő azt mondja, hogy esés fog jönni. Choosing an actual trend duration here in this manner. So that Vagy emelkedés jön, hogyha ha támaszt talál azon a ponton. Úgyhogy vagy. That's why, guys, that's why for the immediate short term, we want the price to remain above this 0.5 Fibonacci line around 32,700, 32,500 range. And here in a weekly or in a bigger frame, we want this crossover to happen. And now let me also show you what if these hopium charts are going to be invalid. I mean, price failing to break above this 0.5 Fibonacci line, right? Just like here, and then starting this rally here to the Viszont ha ezen a 0,5-ös Fibonacci-n, ahol most van az árfolyam, ez a 32-33 ezer környéke, itt nem talál támaszt, akkor elindul az árfolyam lefelé, akkor nem megyünk felfelé 40-ig. downward duration. What might happen in that case? In that case, you have to understand that we are still Tehát, hogyha elindulunk lefelé, akkor hogy mire számíthatunk. És akkor itt most jól látszik ezen a Markov ciklus sémán, hogy hol tartunk. inside this Wyckoff's market cycle, because according to this Wyckoff's market cycle, we are clearly aware that the price after this redistribution phase shows this final relief rally type of scenario, this relief rally what we could be witnessing here. Tehát amikor ebből a medvezászlóból, tehát itt középen ebből a felhalmozási sémából leszakította a bitcoin az árfolyamot, akkor most pont ebben a zónában vagyunk, hogy ez a legutolsó emelkedés, ami itt jöhet, itt mutatja, ez a legutolsó emelkedésnek lehetünk tanulni, amit valószínűleg a piac elutasít, és megyünk egy még lejjebbi szintekre, a legalsó felhalmozási sémába. Before continue this trend here to the downward duration to form an actual accumulation phase, right? To form an actual accumulation phase here in this manner, and only after that, a new Markov phase from there on. So that's why, guys, that's why this 0.5 Fibonacci line around 32,500, 32,700 is definitely going to be a very important line, because A 32-32.500-as szint az a legfontosabb, hogy onnan merre mozdul el a piac. we know if we are going to see a bigger retracement, then this here could be actually looked as a relief rally, just like as shown here in the example, right? A relief rally just like as shown here in example, and then a trend continuation here towards the lower target area, because in a whole you can see this is still a bearish flag, which is also pointing out the potential downward target could be either. Tehát a medvezászlónak a lehetséges alja az a 18-20 ezer dollár, és nagy valószínűséggel ez lesz belőle, amit ez a Wyckoff felhalmozási séma mutat. Around this 200 weekly moving average, lying around 22,000 or even below 20,000 price area. So these are some of the quick update that I wanted to share with you in today's video. If you enjoyed my work, then please do hit the like button, and also for those individuals watching this for the first time. Ennyi volt a lényeg. Tehát most nagyon fontos a bitcoin, hogy 32-32.500-től merre mozdul el. Ha felfelé, akkor lehet egy nagyobb rally és akár 40-ig, de hogyha lefelé, akkor meg lemegyünk. Hát ugye a 200-as mozgóátlagunkhoz 22 000, oda a mágnesként vonza az árfolyam, de onnan pedig csak a mozgó átlag annyi, tehát ott meg nincs támasz. A legelső támasz, amikor emelkedtünk, az 18 000 dollár, ahol volt benne egy kis hullám. Úgyhogy 22, 20, 18 valahol ez lehet az olyan, mikor majd valamikor megfordulhat az árfolyam, és mehetünk felfelé. Aztán majd meglátjuk, hogy a valóság mi lesz ebből. Köszönöm, hogy megnézted a videót, legközelebb találkozunk. Sziasztok!